ez itt marad? Felkar, az itt marad tested mellett, és csak a bal veszi át a zsinort így. Utána jobbra, csak le kell tartani a botot a vízfelszínhez közel. Amikor megcsináltad ezt a mozdulatot, a bot itt marad lent, jön itt oldalt, és innen kezd el emelkedni, gyorsul, és elkerül előbb. Meg kell várni, míg a zsinort csinál ilyen D-loopnak hívják ezt a D alakú formát, akkor tölti fel a botot a dobáshoz. Hopp, ez volt a veszélyes mozdulat, igen. Főtesz a szélegemet majd. Mindenféleképpen. Amit vállalod meg, te akartál meg. Mindenféleképpen. Először felemeld a zsinort, X, háromszög, és akkor utána mehet előre. És akkor csak hagyod sodródni, meg bottal követed a zsinort. Ha érzed, hogy ütés vagy egy ilyen húzás, akkor majd bevágsz neki. Érzéssel. A kanadai vadvízi horgászatot és a különféle módszerekkel való ismerkedést a Harrison folyón folytatjuk File István horgászbarátunk segítségével. A kora reggeli megérkezést követően István javaslatára a legyező horgászattal kezdtünk. Ez mindkettőnk számára teljesen új, idegen módszer, de nagy lelkesedéssel vedettük bele magunkat. Az én lelkesedésem az gyorsan alább hagyott, viszont Zoli az még most is ugyanilyen lelkesedéssel próbálja a halakat üldözőbe venni. István, milyen halakra lehet számítani ebben az időszakban? Mind az 5 csendesvízi lazacfajta megtalálható jelen pillanatban ebben a folyóban. Csam, kohó, pink, szakály, és ha ma szerencsénk van, akkor csinok. Nem túl hideg a víz, és nem túl késő az időpont, hogy a lazacok felúsznak ilyenkor ívni? Nem, a lazacoknak a hűvösebb víz a megfelelő, főleg az íváshoz. A meleg vízben 20 fok felett elpusztulnak. Ja, aha, tehát ezért jönnek föl ilyenkor. Ezért jönnek föl később, így van. Csodálatos halak ezek, amelyek ebben a fantasztikus környezetben, ebben a rohanó vízben szinte a lábunk között úszkáltak, de ami ettől talán fontosabb, hogy egy hozzám közel álló módszerrel viszonylag gyorsan kezeim között tarthattam az első gyönyörű lazacot. Elképesztő, milyen ereje van ezeknek a halaknak. Azt a mindenségét. Fú, milyen foga van. Most kezdi növeszteni a fogát. Most kezdi? Ez még nem ívott le? Még nagyobb lesz, ez nem. Ez még a foglás nagyobb, vagy a hal? Is. A hal már csak a háta fog emelkedni, púpos lesz egy kicsit. Nagyon durván meg tud harapni ez a fog. Rosszabb, mint a csuka. Tavaly megharapta az ujjamat, szóval széttépte a bőrt.
íme egy gyönyörű csám lazac a Harrison folyóból, amelyet úszós módszeres sikerült megfogni. Úgy tűnik, hogy ez a technika egyelőre eredményesebb, legalábbis számomra, mint a legyezés. Nagyon érdekes ez a hal, csupa izom, és lám mekkora fogai vannak. Engedem is vissza, hogy el tudja végezni a dolgát. Köszönöm. Akármi nem látszik, tényleg húzom. Hát a bot az görbül. Húzni akar, zsinort, hadd menjen. Zoli kitartóan legyez továbbra is, és úgy néz ki, nem is eredménytelenül. Végre akasztott egy gyönyörű halat. Kíváncsian várjuk, hogy mekkora. Király, hülyes vagy. Zoli, gyere, lassan azt ide kifelé, ha? Ő másképp gondolta. Tiszta agymosás, tiszta agymosás. Nem tudom, mit csinál. P. Zoltán kiskorú Kanadába húzza az első csamlócát. Fantasztikus, amit tud ez a cucc. Itt egy sekélyebb szakaszon, itt egy sekélyebb szakaszon próbálkozom, és érzem, hogy ugrándozik a fenék fölött a csali. Ez olyan ez a bot, mint nálunk egy jó light feeder. Minden rezdülését, minden mozdulatát lehet érezni a halnak. Őrült mód görbül. István, nekem, mint tavi európai horgásznak, ez a bot görbület, ez picit ijesztő. Egy normális ez egyébként? Teljesen. Igen? Ennek így kell kinézni. Ennek így kell kinézni. Hát én roppant mód élvezem, tehát ez... Próbáld a fejét kicsit kiemelni a Jó, vízből. próbáljuk megpipáltatni. Nem bírom ám kiemelni a fejét jobban. Ott van a szállás félig a horog. Na ott már hiába grándozol. Már ki is És vágta ki a is horgot. adott a horog. Fantasztikus ez a legyezés. Főleg, hogyha ilyen eredményes. És ilyen tökéletes izmos torpedókat lehet horog végre akasztani. Nagyon érdekes. És nagyon szokatlan nekem. De hát körbe kell nézni, hogy semmi se olyan, mint otthon. Gyönyörű. Puszit nem kap, mert akkora foga van. Köszönöm ezt a fantasztikus élményt ennek a csodálatos halnak. Úgy látszik, hogy bekaptam el egyet szó szerint. Ez a horgászmódszer, ez megragadott, úgyhogy folytatni fogom. Jó utat, jó ívást! Förtelmes mennyiségű hal van itt, hallod. És ez még csak a kezdet, még csak most jönnek fel jobb mennyiségbe. Még ez fokozódik? Következő 2-3 hét. Amiket itt láttunk már kint, azok ívnak? Itt a parci, ezek mind ívnak. Azok a halak, amik beljebb vannak, azok általában még vonulnak felfelé, azok mozgásban vannak. És miért eszik akkor? Ez nem eszik, ez mivel ez a légy ez egy ilyen ikrát imitál, ezért a halak próbálják elpusztítani a másik halnak az ikráját. Tényleg? Jobb feltételeket teremtsen a sajátjának. És ilyen agresszió, hogy kinyírja a másik ikrát. Ezért használunk ilyen kis legyeket, ilyen ikra-szerűséget. Kettő.
az dinamit! Most már megértem valahogy, hogy miért jön mindenki Kanadába horgászni. Tehát ez a halbőség, ami itt van, ez egyszerűen elképzelhetetlen, nem, Zoli? Európában, tehát ilyet vagy még én nem találtam meg, hogy hol van ez, de a hazánk közelében biztos, hogy nincs. Túránk eddig legnagyobb csám lazaca van a merítőben. Hát ez már szerintem ilyen 10 kg körül méret. Hatalmas! De jóságos ég. Megtartani sem könnyű ezt a hatalmas, erős halat. Mekkora fogai vannak. Ez igen. Életem egyik legszebb és legkülönlegesebb halát tartom a kezembe, és nagyon öröm számomra, hogy mielőbb vissza is engedhetem. Gyönyörűen elúszott. Erre majd vigyázz, hogyha a kezed közel kerül a szájához. Hegyes meg éles foga van. Ó, Pítyú, ez nagyon jó kis merítés volt. Ezzel a csöpp kis légyel fogtam ezt a gyönyörű halat. Ezt a mindenit. Ugye ez imitálja az ikrát, a vízben úszó, sodródó ikrákat. Gyönyörű szépen. Gyönyörű. És jó utat kívánok! Ezt is behúztuk. Egy kis szünetet tartunk, hiszen reggel óta folyamatosan nyomjuk. Azért választó ez a fajta horgászat, tehát főleg a tiéd, a legyezőpeca, az csodálom, hogy eddig is bírtad egyébként. Hát most ebédszünetre álltunk csak meg tulajdonképpen, és az remek alkalmat biztosít arra, hogy megmutassuk azokat a felszeléseket, amelyeket itt eredményesen használunk. Én egy úszós felszelést használok, amelynek a lelke egy 25 g teherbírású, rendkívül kemény habból készült úszó. Ez alatt van egy csúszó ólomnehezék, egy forgó, majd egy kb. 40 cm hosszú átlátszó előkezsinór, amelynek a végén egy kis ólomnehezékkel ellátott jigfej van, rajta pedig egy műlégy. Én egy spékbottal horgászom, amely egy kétkezes legyezőbot, hozzávaló orsóval, vastag erős zsinórral és egy rózsaszín műlégyel. Ez egy másik fajta lazac. Ez egy újabb gyönyörű lazac. Sakai az a neve. Gyönyörű, szép vöröses barna. És a csali újfent ez a rózsaszín jig. És közben Zoli is akcióban van.
Na, ó. Zoli, vedd meg ki a horgot a szájából, nyugodtan nyúljál be a szájába, nem fog fájni. Lehet, hogy ezt inkább rád hagynám. Azt mondja, hogy István segít, mert én nem látom. Miért leharapja az órunkat? Egy intenzív, kőkemény fárasztás után is hihetetlen, hogy mennyerű marad ebben a csodálatos halban. Hát nem csoda, hogyha a legvadabb zubogókon át tudod úszni, igyekezne mielőbb vissza az ívóhelyére. Ez életem első legyező horgászata, és rögtön lazacozással kezdhettem. Ezért az első pár óra hosszában elkövettem minden olyan hibát, amelyet egy kezdő elkövethet. Nagy lelkesedésemben túl mélyen álltam a vízbe, ezért olyan helyeket próbáltam meghorgászni, amelyek nagyon mélyek voltak, és a csalim nem a megfelelő helyen sodródott. Ez volt az első hibám. A második hibám az volt, hogy sokáig dobáltam, és nem volt kapásom. Nem ellenőriztem azt, hogy esetleg a horgom nem jól áll, vagy valami probléma van vele. Vezetőnk István tanácsára ellenőriztem a horgot, és ekkor derült ki, hogy fel van csavarodva. Tehát nem hosszába áll a horog, hanem a horog közepén volt egy megtekeredett zsinórdarab, ezért rosszul állt a vízben. Amikor ezeket a hibákat kiküszöböltem, megfelelő helyre álltam, vagy csak közben fárasztok keményen, megfelelő helyre álltam, jól vezettem a csalit, a horoggal minden rendben volt, rögtön jöttek a halak, jöttek a kapások. És amit látható, ha az ember egy kis rutint szerez, akkor nagyon eredményes tud lenni. A hal megakasztása után és az első nagy kirohanások kivédése után mindig ki kell menni a part közelben, mert olyan gyors a folyónak a sodrása, amelyet a hal ki tud használni, hogy nincs esélyünk megfogni a halat. Nagyon óvatosan kell tolatni, mert simán elragadhat a sodrás. Figyelj István, vetődj rá! Hát ő is lát téged! Bármilyen szép gyerek is vagy, nem akar oda menni hozzád. Egon! Ez ám a kellemes fájdalom. De gyönyörű. Sok száz dobás és úsztatás után azért összeáll itt is, hogy az apró részleteken múlik a siker. Nagyon nem mindegy az, hogy hogyan vezetem ezt az egyszerű végszereléket. Ha túlságosan gyorsan hagyom, hogy sodródjon, az sem jó. Hogyha folyamatosan visszatartom, az sem jó. Az ideális vezetési pozíció az, amikor megállítva, pöccintve hagyom, hogy sodródjon, ekkor tudom a legtöbb kapást előidézni, és nagyon finoman vezetve végülis a halak szájába a csalit beleirányítani. Talán ennek is köszönhető, hogy a halak mindegyike egy kivételtől eltekintve vehemes kapással vette szájába a csalit.
Itt a következő halacska. István, a túravezetőnk elmondása szerint teljesen normális, hogy így néz ki egy ívó hím lazac. El is engedem, hogy tudja tenni a dolgát. Tudod, mi tetszik István ezekben a halakban? Amellett, hogy rendkívül erősek. Nincs két egyforma színű, nincs két egyforma mintázatú. Nagyon különleges és szép halak. Rossz. Azt gondolom, hogy már ennyi elég is volt. István, Szép. köszönjük az élményt. Szép, szívesen. Zoli kiterjedt az öbölbe. István, ezt nézd meg, gyönyörű akadás. Így, ide, ide. Mint egy gyönyörű piercing. Meg a színe is szép, ez ugyanolyan, mint a... Ho-ho, ho-ho-ho-ho. Ez tökéletes befejezés. Ó, oda néz, micsoda akadás. Így, ide. A mai nap záró akkordja. Egy gyönyörű hal. Azt a mindenit. Na, ússzál! Úgy hiszem, horgászpályafutásunk egyik legfárasztóbb, de egyben legmozgalmasabb horgásznapján vagyunk túl. Zoli, hogy gondolod? Elfáradtam testileg és lelkileg is. Hát nem hétköznapi élményekben volt részünk, az egyszer biztos. És még nincs vége a kanadai horgásztúráknak. Pityu, annyit dolgoztam, is nagy üvegpálinka véletlen. Ez nagy. Életem leges legnagyobb hala. Fantasztikus élményt nyújtott.